Horváth Tamás polgármester gratulációját fejezte ki az 525. téri utcai kosárlabda fesztivál támogató M. Tóth Katalinnak, Akadémia Újtelep, Rákoskeresztúr és Madárdom önkormányzati képviselőjének, valamint Tóth Ádámnak, mint főszervezőnek, ugyanis a 16 esztendős múltra visszatekintő rendezvény 2023 legjobb szabadidősport eseményének kategóriájában jelöltként képviselette Rákosmentét. A 17. kerületi közösségi program a Magyar Sportújságírók Szövetsége által megvalósuló az év sportolója gálán mérettette meg magát, és végül az előkelő 3. helyen végzett. Tóth Ádám elmondta, hogy hatalmas elismerésként éli meg a jelölést. Ilyen totál adrenalin sokkot kaptam, mert egy volt csapattársam küldte át a fényképét, hogy éppen bemondták a tévébe a jelölést, és akkor ott van 2 másik tömegrendezvény ellen, úgyhogy fogalmam sincs, hogy hogyan kerültünk ebbe a top 3-as pozícióba, de nekem hatalmas nagy megtiszteltetés, hogy idáig eljutottunk, szóval abszolút nem úgy éltem meg a veszteséget, hogy nem nyertünk, hogy ez valami borzalmas dolog, mert úgy mondva ezzel azt ismerték el, hogy a mi kosárlabda rendezvényünk volt az év kosárlabda a szabadidősport rendezvénye, úgyhogy ez nálam hatalmas dolog. M. Tóth Katalin kiemelte, hogy a 17. kerületet képviseli mindig nagy megtiszteltetés, és mint utalt rá, a kezdetektől fogva hitt a kosárlabda fesztivál sikerességében támogatóként. Ádám keresett meg engem, hogy szeretne egy kosárlabdapályát. Én ezt támogattam, illetve polgármester úr is támogatta azt, hogy megépüljön ez a pálya, és akkor ez az egész úgy jött magától, elkezdődött az első streetball megszervezése, és azt gondolom, hogy már hozott nekünk egy sikert, aminek az útját úgy gondoltuk, hogy tovább kell járni. Hatalmas büszkeséget jelent a jelölés nem csak Akadémia Újtelepnek, de egész Rákosmentének is. Erről már Horváth Tamás polgármester beszélt, aki rámutatott, fontos már most arra is gondolni, hogy kik lesznek azok, akik tovább viszik majd a szervezési feladatokat, hogy minél tovább fennmaradhasson a kerület egyik legnépszerűbb sporteseménye. A titka ennek az, hogy mindig legyen olyan ember, aki fölvállalja ennek az egésznek a szervezését, a rendezését, olyan emberek kellenek hozzá, akik ezt erőből képesek csinálni, hiszen mindig az a probléma, tehát így kicsit előre tekintve, hogy nagyszerű, 16 éve megy. Még nem tudom, nem beszéltünk erről, hogy Ádámnak még mennyi energiája van erre, hogy ezt meddig vigye, de nyilván ezt fogja vinni, ameddig ő ezt tudja. És én már azon gondolkodom, hogy majd az utódokat ki kell nevelni, hiszen ez egy óriási feladat, tehát azért azt ne tévesszem meg senkit, hogy ennyi embert, ennyi híres játékost ide szervezni, ide hozni, az nem egy egyszerű feladat, nagyon sok munka van vele, de hát hála Istennek, Ádámnak a kapcsolatai azok megvannak hozzá, úgyhogy még egyszer csak köszönni tudjuk neki. Az 525. téri kosárlabda fesztivál a 2024-es esztendőben immáron 17. alkalommal is megrendezésre kerül majd, várhatóan szeptember első felében a megszokott helyszínen.